Boldogan üdvözölték egymást a rég nem látott ismerősök. Az egykori tolnai tanárok hosszú idő után azért lépték át újra az iskola küszöbét, hogy közösen ünnepelhessenek. Itt dolgoztatok. A születésnapi rendezvény egy értekezlettel kezdődött, ahol az intézmény igazgatója köszöntötte az egykori és a jelenlegi pedagógusokat. Mióknép Pluhár Teréza kezdetektől tagja a tanári karnak. Mint mondja, az elmúlt évtizedekben sok változáshoz kellett alkalmazkodniuk, mégis minden emlék kellemes visszaemlékezést jelent számára. Végigéltem az iskolában mindenféle változást, én meg a ranglétrát is, mire igazgató lettem, és én azt hiszem, hogy akkor, amikor kezdtük, azok nagyon fontos időszakok voltak, és utána, amikor ugye nagy mamut iskola voltunk, az is egy nagyon nagy kihívás volt. Ahogy a kivételesen nem gyermekektől származó Zsiva is mutatja, a régi idők felelevenítése a találkozással indult. A nosztalgikus hangulatról azonban egy az elmúlt 3 évtizedet felölelő fényképes összeállítás is gondoskodott. A város polgármestere úgy véli, mindez a közösségi élet létét bizonyítja, és mint Cserpalkovics András mondja, az intézmények mindennapjai jelentős részét képezik Székesfehérvár megítélésének is. Ünnep van. 30 év az azt hiszem, hogy mindenki és minden életében már egy komoly kor, komoly időszak. Egy iskola, egy intézmény életében is egészen biztos, hogy 30 év az már olyan, amit igenis nagy hangon kell ünnepelni, hiszen a 30 év alatt nagyon sok minden történt, nagyon sok gyermek járt ide a tolnaiba, azok a gyermekek ma már felnőttek, adott esetben az ő gyermekeik járnak ma már ide iskolába. A Tolnai utcai általános iskolában 1982. szeptember 1-én kezdődött a tanítás. A jubileumra nosztalgia órával, kiállítással és gálaműsorral emlékeztek a pedagógusok, valamint a gyermekek.